Alpesi krokodil, afrikai kaland. Elérkezett a nap, amikor az alpesi krokodil lába meggyógyult a síbaleset után, lekerült a gipsz, és végre készülődhetett a nagy utazásra kis víziló barátjához Afrikába. Gyorsan megmosta a fogát, és kiválasztotta a legcsinosabb ruháját. Most már tényleg készen állt, hogy elinduljon a vonatállomásra kedvenc gibontaxiával. Amint megérkezett az állomásra, a menetrend táblán kereste meg, mikor is indul az a bizonyos afrikai járat. Megtaláltam, mondta, és már iszkolt is a vágányhoz. A vonat kigördült a pályaudvarról, közben felhívta a kis barátját, hogy el ne feledjen érte jönni a nyuszi városi állomásra. De a végállomás még messze volt, és nem mindennapi utastársakkal hozta össze a sors. Éjszaka is folytatódott az utazás, a padon eldőlve álmodozott a krokodilok hazájáról, miközben zakatolt a vonat, és a légy néha-néha horkantott egyet. Egy egész nap és egész éjszaka utazás után a vonat megállt egy pár órára Egyiptomban. Az alpesi krokodil felkapta a fényképezőgépét, és csatlakozott egy turista csoporthoz, hogy megnézhesse azokat a hatalmas piramisokat belülről is. Gyönyörű festmények borították a falakat körös körül, az egyik járat ajtajánál azonban egy igazi nílusi krokodil aludta legszebb álmát. Drága szarkofág, erre nem mehetünk tovább, mondta az idegenvezető. Az egyetlen mód arrébb vinni a tánc lenne, de ahhoz egy bátor önkéntes is el kellene. Krokodilunk másra se vár. Majd én megtáncoltatom, én is krokodil vagyok, és a táncot is bírom. Azzal megragadta mocsárszagú nílusi társát, és néhány ügyes lépéssel szabaddá tette az aranyterem díszes bejáratát. És megérte! Volt ott amfóra, fejdísz és macska egytől egyig arannyal bevonva. A piramisból kilépve sípolást hallott a távolból. Uhú! Szólt a mozdony figyelmeztetése. Aki 5 perc múlva nincs a vonaton, az lekéste. De volt más választás, tevét bérelt és vágtázást. Sosem gondolta volna, hogy a sivatag hajója gyorsabb, mint egy igazi motorcsónak. A vonatot elérte, és a napnyugta fényében egy almát ropogtatva a csodálatos állatokat nézte. Zsiráf, a hosszú nyakú, zebra, a csíkos, és még elefánt is volt ott, olyan 3000 kilós. Reggel megérkezett nyuszi városba, leszállt kedvenc gőzöséről, és vízilót kereste. De hiába, mindenhol csak nyuszi kavalkádját látta. Aztán egy furcsa szerzet azt mondta, kövessen. Mint kiderült, Busman volt az illető, aki agyagházhoz vezette, hol volt szép náttető. Nem volt mindennapi a szállás, vastag tapasztott falak, tágas ablakok és kézzel faragott fabútorok. Ledobta lila bőröngyét és tengerpart felé vette az irányt. A finom langyos tengeri szellőben felszerelte függőágyát, és 1-2 óra alatt kipihente fáradtságos, hosszú utazását. Az alvás jót tett, de még jobbat a zuhany. Ilyet még sosem hallott, hogy próbált. Egy elefánt fröcskölte a kádba a vizet, és a gém tartotta a pöttyös törülköző tógát. Közben jutott idő barátját is fellívni. Ne haragudj, mondta a víziló, de az eső elmosta a sínt a dzsungel közepén. Még kell 1-2 nap, mire rendbe tesszük, és mehetünk megint. Másnap reggel krokodil a szokásos kávéja után elhatározta, hogy nyakába veszi a várost, és felkutatja a legjobb helyi kofát, hogy meg tudja főzni kedvenc zöldséglevesét. Sajnos egyáltalán nem volt ez olyan könnyű, mint gondolta, ahogy a zöldséges pulthoz lépett, az eladó elbújt a pénztárgép mögé. Hiába lóbált a pénzét, az eladó meg sem mukkant, csak egy plakátra mutató kéz jelent meg a pult mögött. Se baj, akkor eszem egy finom fagyit, gondolta. De a majomfagy is sem szolgált másra, csak egy félelmetes képre mutogató ujjacskával. Mi történhetett itt, töprengett a krokodil. Bánatosan és éhesen visszavászorgott az apartmanjába, mit sem sejtve arról, hogy egy nyuszi titokban követi őt. A nyuszi az ablakon keresztül is hallgatott, amikor krokodil elővette a hegedűjét és rázendített. Tátva maradt a titkos követő szája, amikor meghallotta a gyönyörű muzsikát. Megvan, mit kell tennem, gondolta a nyuszi. Másnap az alpesi krokodil elhatározta, hogy tesz még egy próbát a piacon, hát ha sikerre jár, de most már észrevette, hogy követik. Megfordult és azonnal kérdezett. Miért követsz engem? Ó, és miért nem szaladsz el, mint mindenki más, amint meglát? Ne haragudj, kedves krokodil, nem hibáztathatsz minket, ugyanis amikor még kisgyerekek voltunk, egyetlen egy könyvet olvastak nekünk a szüleink, ami egy félelmetes és gonosz krokodilról szólt, mondta a nyuszi. De támadt egy ragyogó ötletem. Ezt
Nézd, nézd! Jesszusom, mi a csuda ez? Aggódott a krokodil. Ne ijedj meg, nem fog megenni, csak gyere velem, és megmutatom neked, nyugtatta Nyuszi. Még aznap este a holdfényben éneklő répák hangjukkal elkápráztatták az alpesi krokodilt. Lenne kedved velük egy koncertet adni a többi nyuszinak? Biztos megenyhülnének, érvelt a Nyuszi. Hegedülni? Miért is ne? Próbáljuk meg, vágta rá a krokodil. Hajnalban összeszedték a répákat, hogy legyen még idejük felkészülni a nagy koncertre. Nyuszi egy szuper plakátot is készített a nagy eseményre, és teleragasztotta vele a várost. Rengetegen eljöttek a koncertre, tömött sorokban álltak a pénztáraknál. Elkezdődött a koncert, a közönség csak ámult a szokatlan énekesek láttán és hangjukat hallván. Már éppen a szólista belépését remélték, amikor a függönyök mögött krokodilunk berezelt. Mi történt veled? Kérdezte Nyuszi, csak nem megijedtél? Rettenetesen félek, még sosem hegedültem közönség előtt, válaszolta a krokodil. Miért? Mi történhet? Legrosszabb esetben megdobálnak paradicsommal, meg zellerrel, de akkor legalább megfőzheted azt a híres zöldséglevesed, nem igaz? Lelkesítette a Nyuszi. Az alpesi krokodil erőt vett magán, kilépett a rivalda fénybe hegedűjével, az állához emelte és behunyt szemmel kezdett el játszani. A Nyuszi publikum nem tudta eldönteni, hogy ilyetében vagy gyönyörűségében esett le az álla. A csendet egy szempillantás alatt taps és ováció váltotta fel. Óriási sikere volt krokodilnak. Erről még álmodni sem, mert először zenélt ekkora közönség előtt. A koncert végén a Nyuszi tömeg felemelte és a magasba dobálta, mint egy igazi szupersztár. A végszóra Viziló is megérkezett és átölelte rég nem látott barátját. Láttad, szerették a hegedű játékom és végre nem bújtak el előlem, lelkendezett krokodil. Ez volt az igaz története Nyuszi város legnagyobb koncertjének, ahol répák énekeltek és hegedű hangja zengett 100 és 100 nyuszinak, akik soha többet nem féltek a krokodiloktól. Folytatjuk!